Nagyon örülök, hogy visszajöttél hozzánk. Köszönöm szépen a lehetőséget. Örülök, hogy vállaltad ezt a kihívást, és mesélj egy kicsit ennek az előéletéről, hogy honnan jött az ötlet. Hát tulajdonképpen 1-2 évvel ezelőtt született meg az ötlet, de akkor nem volt kellő bátorság. Úgyhogy a fiam motivált, és ez egy meglepetésugrás lesz, úgyhogy... És kilepődött meg? Én meg? lepődtem meg, 2 éve töltöttem a 62. szülinapomat, és akkor ennek apropóján kaptam a lehetőséget. Akkor ez most születésnapi ajándék? Fiattól? Így van. Hát akkor neked egy nagyon rendes fiad van. Nem panaszkodhatok. Úgyhogy kíváncsi vagyok az élményre. Érezd nagyon jó magad. Köszönöm szépen a lehetőséget még egyszer, meg a közreműködésedet, meg a segítséget. Wow! Hopp! Köszönöm szépen! Gratulálok! Szevasz! Hello! Hello! Nagyon köszönöm, szuper volt! Kivéve az első néhány másodperc töredéke, nem tudtam merre vagyok, tehát hogy merre van a föld, az sem. Nagyon jó volt, köszi!